Versek sorozat, 12. rész. József Attila, mama. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig. Megállva. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlásra. Ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagatruhát másra! Engem vigyen föl a padlásra. Csak ment, és teregetett némán. Nem szidott, nem is nézett én rám. S a ruhák fényesen, suhogva, keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az ég vizében.